Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mi várható április hónapban a vízöntő jegyeknél? A vízöntő jegyénél április hónapban van egy szép szerelmi energia, mondhatnám úgy is, szerencse a szerelmi élet területén. Itt álmokról van szó, vágyakról, reményekről, és legyen meg a hited, hogy ez az álom megvalósul. Április 1-én új hold van, az azt jelenti, húzódj vissza, gondolkodj el azon, ki hogyan befolyásol téged. Április 16-án teli hold van, megvilágít valamit. Itt gyógyító erőről van szó, egészségügyi témákról, és ebben az időben rendezhetsz valamit körülötted. Április 30-án újra új hold van, itt is fontos, hogy elgondolkodj azon, hogyan tudnád befolyásolni az eseményeket, hogy minden úgy előre menjen. Április 4-én Mars bolygó és Szaturnusz bolygó együtt hat. Mars bolygó jelentheti az erődet, de lehet a lelki társad is, hiszen ez egy férfias energia. Szaturnusz bolygó jelenthet korlátozásokat, de azt is, hogy segít abban, hogy valami itt kialakuljon. Április 12-én Jupiter és Neptun bolygó együtt hat. Jupiter bolygó szerencsét hoz, és Neptun utal az álmokra, az intuícióra, az inspirációra. De Jupiter bolygó hatása alatt lehet ez egy bírósági ügy is, ilyen esetben Neptun nem segít, hiszen akkor minden olyan átláthatatlan, vagy valaki becsap téged. Április 18-án Merkur bolygó és Uránusz bolygó együtt hat, ez jelenti a beszélgetéseket, a változásokat. Április 27-én Vénusz bolygó és Neptun bolygó hat együtt, ez jelenti az álmaidat, ami a szerelmet illeti. Ha megvan a hit, akkor ez az álom megvalósulhat. Ez jelenthet egy kreatív tevékenységet is, és Neptun jelenti az intuíciót, az inspirációt. Április 30-án Vénusz bolygó és Jupiter bolygó hat együtt, ez szerencsét hozhat a szerelmi élet területén, de azt is jelentheti, hogy mi hölgyek hajlamosak vagyunk ezen a napon valamit eltúlozni. Április 30-án, tehát ugyanezen a napon lesz egy nap Finsternisz. Finsterniszeknél mindig kármikus témákról van szó. Április 30-án Plutó bolygó megáll, utána visszafele halad, és ez jelenti a múltat, kármikus témákat, itt le fogsz zárni valamit. Mielőtt elmondanám azt, hogy mit jelentenek a kártyák, felhívnám a figyelmedet arra, hogy ez a jóslás megrendelhető havonta nálam, a díjam 3500 forint. És most megnézzük, mit üzennek a kártyák. A sarokkártyáknak mindig van egy fontos jelentősége, különösen az első kártyának, hiszen utal a havi témára. Itt megjelennek itt a gólyák, és a gólyák jelentik a változásokat, vagy egy kisbabának a születését. Itt egy sorban megjelenik ez a kisfiú, tehát ez is lehet nálad, vagy a családban. Ez a férfi ebbe az irányba tekint, lehet, hogy családot akar alapítani, vagy azt is jelentheti, hogy nála változik valami. Valami a külsején, vagy a hozzáállásán, de itt van mögötte a ház, ami utal az otthonára,
Ez lehet egy költözködés is. A gólyák alatt és a férfi alatt megjelenik a horgony, ami szimbolizálja a munkát, a hivatást. Ez lehet egy munkahelyi változás is. Talán nem áprilisban, hanem májusban, hiszen ez a virágcsokor május hónapot jelent. Amit ez a kártya még szimbolizál a hivatáson kívül, egy bizonyos hely, ahol ő úgy érzi, hogy itt le tud horgonyozni, és keresi ezt az otthont. Egy sorban az otthonnal, a horgonnyal megjelenik itt ez a koporsó. Ez lezárhat bizonyos helyzeteket, és szintén változásokra utal, vagy ez lehet a múlt, egy régi emlék, egy régi ház például, vagy jelentheti a kármikus témákat, ezt a tudást, a bölcsességet, ez a hivatás, és ez lehet munka otthonról. Ezek nála a gondolatok, a tervek, holott az ő feje fölött nincs kártya, az jelentené konkrétan az ő gondolatait, és így ez azt jelzi, hogy ő nem engedi azt meg, hogy valaki bepillantson az ő gondolataiba, terveibe, tehát ő nem beszél ezekről a dolgokról. A következő sarokkártyán itt látható a hajó, és az szimbolizálja a reményeket. Ez kihat az érzelmeidre, hiszen a hold jelenti az érzelmeket, de jelenti az anyukádat, vagy az anyai érzelmeket. Itt a kígyó lehet egy nő, tehát tényleg lehet az anyukád, de jelentheti a változásokat, a megújulásokat is. Amit a kígyó még jelent, ez a gyógyító erő, és itt van a remény arra, hogy itt lesz gyógyulás. Amit a hajó még jelent, kapcsolatok, utazások, külföldi kapcsolatok. De ezek lehetnek internet kapcsolatok is. Amit a hajó még jelent, ez lehet egy belső út is, és kihat az érzelmeidre. Tehát itt lehet köztetek egy kármikus kapcsolat, egy lelki kapcsolat, mély érzelmekkel. De jelenleg még ott van a torony kettőtök között. Ez olyan, mint egy fal, ami jelenleg elválaszt benneteket. Hiszen itt ez a férfi, itt ez a kép, a park utal a nyilvánosságra és az elismerésekre. Neki ez most fontos, nem csak a párkapcsolatot illetően, hanem a családban, amit ez a ház szimbolizál, vagy a munkahelyén, hiszen itt van ez a kártya, ami a munkahelyet jelenti. Tehát nála ez nagyon-nagyon fontos, hogy megkapja az elismerést. Mint például, hogy mennyire jó képű, hiszen ez a virág csokor mellette utalhat az ő külsejére is. Ha te dicséred őt, akkor megvan köztetek a kapcsolat, és felét fordul. Ha nem dicsérgeted, akkor kettőtök között megjelenik itt ez a torony, ez olyan, mint egy fal, mert akkor ő megsértődik, elfordul tőled. De ez változni fog, hiszen a torony mellett itt van a csillagkép, ami szerencsét hoz számotokra. És ez legyen a gondolatod. Ha egy hölgy vagy, akkor itt vagy látható, és a fölötted lévő kártyák utalnak a te gondolataidra. Itt a csillagképek jelentik a szerencsét, de azt is, hogy érdekel téged egy spirituális terület. Itt van az életerő, a fiatalos kisugárzás, de ez a gyermek lehet egy gyermek, vagy egy kisbabának a születése is. Tehát ez a helyzet, ez a torony, ez elmúlik.
amit ez a torony még jelenthet egy hivatalos dolog, vagy egy bírósági ügy. Itt vannak viták, veszekedések, nézeteltérések, de szerencsére megjelenik itt a sarló, és elvágja ezeket a dolgokat. A sarló elvágja az ostort és ezt a tornyot, tehát itt rendeződik valami. Veled szemben itt van ez a kulcs, tehát légy magabiztos, vedd kezedbe ezt a kulcsot. Amit ez még jelent, hogy ezzel nyithatsz egy új ajtót, ezek lehetőségek számodra, és a kígyó jelenti a gyógyító erőt, a megújulásokat, a változásokat. De ez a kígyó lehet egy hölgy is, és közeledik hozzád. Itt van kettőtök között ez a kulcs, tehát megbízhatsz benne. A kígyó felett megjelenik az ostor, ami utal fájdalmas emlékekre. Lehet, hogy te sértetted őt meg, vagy ő sértett téged meg, és most itt lesz egy közeledés, ez úgy szívből jön, tehát megbízhatsz benne. Lehet, hogy ez a nő bocsánatot kér tőled. Ami a múltban volt, ezek a kellemetlen dolgok, ez elmúlik, hiszen a sarló ezeket a kártyákat elvágja, eltávolítja. A sarló el fogja távolítani a tornyot, ezt a falat kettőtök között, és akkor újra meg lesz itt a kapcsolat. Az eltarthat májusig, hiszen ez a virágcsokor május hónapot jelent, és akkor jön egy kellemes meglepetés, vagy egy meghívás, vagy egy ajándék. A következő sarok kártyán itt van a gyűrű, ez lehet egy eljegyzés, házasság, vagy szerződések, vagy amit a gyűrű még jelent, hogy valami, vagy valaki visszatér hozzád. Itt van mellette a fa, és az utal a biztonság érzetére, amikor úgy érzed, hogy oda érkezel, ahova szeretnél, ahol le tudsz gyökerezni. Ez számodra szerencsét hoz. Tehát április végén, május elején szerencséd lesz minden élet területen. A múltban nem így volt, hiszen itt a téli hónapokban megjelenik a ravasz, róka, a hamisságok, valaki becsapott téged. Itt ez a felhő jelenti azt, hogy itt valami átláthatatlan volt. Amit a felhő még jelentett fél év, gondolj vissza arra, mit hogyan éltél át fél évvel ezelőtt, ez a téma visszatér hozzád, de itt rendeződik valami, kitisztul valami. És ami nehéz volt, az különösen a téli hónapokra vonatkozik. De szerencsére itt van mögötted ez a kártya, az egerek. A kártyavetésnél úgy szoktuk mondani, ahol az egerek megjelennek, felfalnak valamit, és akkor az nincs már ott. Ez jelentheti azt is, hogy félsz attól, hogy elveszíted őt, hogy az egerek felfalják. De jelenthet jó dolgokat is, hiszen az egerek eltávolítják a felhőt, mindazt, ami átláthatatlan volt számodra, eltávolítják a hamisságokat is. Ami a jelent illeti, itt van a gyógyító erő, itt a szerencse, a szép kapcsolatok. Azon kívül a madarak jelentik a kommunikációt, vagy a beszélgetéseket, amit a madarak még jelenthetnek, az éneket, a zenét, és itt van fölötte a mozgás, tehát itt táncról is szó lehet. A következő sarok kártyán megjelenik a szív, itt kitisztul valami, látható ez a tisztaság, az utak jelentik a döntéseket, itt szerelemről van szó. Előre mennek a dolgok, kitisztul valami, itt van ez a hír, és mindez kihat a sors utatokra, hiszen a sors utatok újra kereszteződik. Azt is jelenti, hogy elérkezel
az élet utadon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkodsz azon, hogyan tovább, milyen irányba, előre, vagy hátra, balra, vagy jobbra, tehát fontos döntéseket fogsz hozni. Ezek a döntések ugyanúgy, mint az utak, hiszen az utaknál is változásokról, döntésekről van szó, ez szerencsét hoz számodra, hiszen a kártyák itt a csillagképpel állnak összefüggésben. A csillagok jelentik azt is a megfelelő időben, a megfelelő helyen lenni, tehát április hónapban ez a megfelelő időpont ezeket a döntéseket meghozni, és itt van előtted ez a kulcs, ami utal a magabiztonságodra, de arra is, hogy most megvan a lehetőség arra, hogy kezedbe vedd ezt a kulcsot, és kinyisd ezt az ajtót, ami itt van előtted, hiszen ezek a lehetőségek. Amit a kártyák még mutatnak, itt javul valami az anyagiakat illetően, a kutya a hűség jelenti, hogy a pénz ott marad hűségesen nála is, nálad is. Itt lesz egy új kezdet, egy fiatalos kisugárzás, és ez a könyv jelentheti jelenleg, különösen április elején az ő zárkózottságát, de lehet egy tovább képzés is, egy új kezdet. Itt minden rendben van, és a szív azt jelenti, te szívvel, lélekkel teszed ezeket a dolgokat. És most megtekintjük az egyes hónapokat. Első hét április hónapban itt látható. Ez a férfi nem beszél a terveiről, holott szeretne valamit megváltoztatni. Lehet, hogy ő maga változik meg. Itt lehet egy költözködésről szó, vagy a tervekről, a család alapításról. Az anyagiak nagyon jók, nem csak nála, hanem nálad is. Itt lesz egy új kezdet, tanulás, döntések, itt kitisztul valami, nem csak az iskolázást illetően, hanem a szerelmet illetően is. Második hét, április hónapban itt látható. Munkahelyi változás, egy kreatív tevékenység. Ez a férfi ugyan most elfordul kicsit tőled, hiszen nem kapja meg azt a megbecsülést, amit ő szeretne megkapni. Tehát nem ez az elképzelése, ahogy te viszonyulsz a dolgoktól, most kicsit meg van sértődve, de május hónapban változik a helyzet, visszatér hozzád, keresi a közelséget, itt megvan a stabil párkapcsolat, és ez a virágcsokor jelenti a te nőiességedet, szépségedet, vagy egy kellemes meglepetést, tehát egy ajándék várható. És itt van a nyilvánosság, az elismerések, és ez a kutya jelenti az ő hűségét. Ez életerőt ad számodra. Itt lesznek sorsdöntő változások, lesz egy új irány döntések, egy fontos hír, vagy egy dokument, itt kiderül az igazság, előre mennek az események, különösen, ami a szerelmet illeti. Ez a virág jelentheti az intim kapcsolatokat is, és hamarosan keresi ezt a közelséget, ezt a kapcsolatot veled. Harmadik hét, április hónapban itt látható. Mindaz, ami olyan nyugodt volt eddig, mert nem volt mozgás, vagy azok a dolgok, amik megbántottak téged, a korlátozások, vagy egy hivatalos ügy, egy bírósági ügy lezáródik, hiszen a kasza elvágja ezeket a kártyákat. Itt van a fejed fölött ez a csillagkép, ez a gondolatod, ez lehet egy spirituális terület, de azt is jelenti, hogy szerencséd lesz, és ez ad életerőt számodra, és a gyermek utalhat ugyan gyermekekre is, de azt is jelenti, itt lesz egy új kezdet. A múltban voltak itt hamisságok, ezek elmúlnak, és a
madarak jelentik a kommunikációt és a könnyűséget. Utolsó hét április hónapban itt látható. Itt a remény, ez kihat az érzelmeidre, itt vannak a megújulások, ez a kártya jelenthet egy hölgyet, aki segít neked, itt megvan a bizalom kettőtök között, ez lehet az anyukád is. És ez a kártya, az utazás utalhat külföldi kapcsolatokra, vagy egy belső lelki útra is. És április végén szerencséd lesz, ami a párkapcsolatot illeti, a kapcsolatokat, itt megvan a gyógyító erő, és ez a kártya szerencsét hoz számodra. Itt lesz egy hír, kommunikáció, előre mennek a dolgok, ami a szerelmet illeti, erre számíthatsz április végén és május elején. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!